Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. Kőbánya Kispest végállomás. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Kérjük kedves utasainkat, hogy a megállás után szíveskedjenek elhagyni a vonatot. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. Kőbánya Kispest végállomás következik. Átszállhatnak a vasútra és volánjáratokra. Határút. Határút. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A határút következik. Átszállhatnak volánjáratokra. Üdvözöljük utasainkat! Kérjük, fejezzék be a beszállást. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. Az első megálló a határút. Átszállhatnak volánjáratokra. Pöttyös utca. Az ajtók a jobb oldalon nyílnak. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A Pöttyös utca következik. Pöttyös utca. Ecseri út. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. Az Ecseri út következik. Népliget. Az ajtók a jobb oldalon nyílnak. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A Népliget következik. Átszállhatnak volánjáratokra. Népliget. Nagyvárad tér. Nagyvárad tér. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Nagyvárad tér következik. Klinikák. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A klinikák állomás következik. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Kálvin negyed következik. Kálvin tér. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A Kálvin tér következik. Ferenciek tere. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Ferenciek tere következik. Deák Ferenc tér. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A Deák Ferenc tér következik. Átszállhatnak a föld alattira és a 2-es metróra. Arany János utca. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. Az Arany János utca következik. Nyugati pályaudvar. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A nyugati pályaudvar következik. Lehel tér. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Lehel tér. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Lehel tér következik.
Dózsa György út. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A Dózsa György út következik. Dózsa György út. Az ajtók a jobb oldalon nyílnak. Árpád híd. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. Az Árpád híd következik. Átszállhatnak volánjáratokra. Forgács utca. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A Forgács utca következik. Gyöngyösi utca. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Gyöngyösi utca következik. Újpest városkapu. Az ajtók a jobb oldalon nyílnak. Újpest városkapu. Üdvözöljük utasainkat! Kérjük, fejezzék be a beszállást. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. Az első megálló Újpest városkapu. Átszállhatnak a vasútra és volánjáratokra. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. Újpest városkapu következik. Átszállhatnak a vasútra és volánjáratokra. Újpest központ, végállomás. Kérjük kedves utasainkat, hogy a megállás után szíveskedjenek elhagyni a vonatot. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. Újpest központ, végállomás következik. A vonat üzemi területen állt meg. Kérjük, maradjon a kocsiban, mert a kiszállás balesetveszélyes. Várakozzék türelemmel, hamarosan a peron mellé érve kiszállhat. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A határút, végállomás következik. Határút, végállomás. Kérjük kedves utasainkat, hogy a megállás után szíveskedjenek elhagyni a vonatot. Üdvözöljük utasainkat! Kérjük, fejezzék be a beszállást. Szíveskedjenek vigyázni, az ajtók záródnak. A Pöttyös utca következik.